szólni akarok. Várjál! Izé! Nem jó? Főzőkanál, ez úgyis izé. Jó, az ennyi. Oh yes, fuck anal. Fuck anál! Fordítjuk. Ezt jól fölforrósítjuk. Azt mondjuk, ha föl van forrósítva, már rendesen izél a olaj, akkor visszaviszem tartalékra. Stál konyhája. Visszaviszem tartalékra, és akkor belebatom a húzkát, aztán azt akkor ilyen közép lány. Öncsérásorből is. Nem? Öncsérásorből. Kamerázoltam, hogy csak. Öncsérásorből is egy keveset. Jobb lesz az íze. De hogy is nem finom lesz. De majd azt kamerázom, amikor így jönnek a németek, aztán lesnek, hogy főzök. Jó, hát már eljutott. Megy a netre ez is jó íze. Jó van. Hát majd izé... Kollégákat is fotózzám, bazd. Új zene lesz rá, úgyhogy semmi gond nem lesz vele. Meg engemet is közben, Tamást is. Zene lesz rá rakva. Mindenkit, engem is. Rendszámot nem tesszük rá. Mi? Rendszám nem lesz rajta. De föl kell tenni majd a gépre. Jaj, így van, bazd. Elment ki. Volt ilyen. Hú, vagy fuck anal. Milyen a húzva? Nem lesz rajta izé hang. Mert zene lesz rajta, nem kell félni. Így van, most már biztos. Beleközött a kanalamból. Meg a kamerában. Ugye, ennek a németek itt meg, ó, wunderschön! Ez hollandok. Hogy? Hollandok. Ja. Ja, azoknál van ilyen sok nigger. Mikor jönnek? Jönnek már? Még nem. A néger csajt beszélhetünk videóra. Rágyújtottam valamára. Ezzel nem lehet jó, ez szar ez a kamera. Néger. Az meg... Jönnek? Hát azt neked... Ja, azt a kérdével kéne, de hát... Meg nem tudom tartani, bazd meg. Meg kell próbálni a számítógépre, a szoszt kéne bele nyúlkálni, mert lehet, hogy valami... Tehát, hogy még fényképezni akarja. Most veszem őket is, bazd meg, ne csak én legyek itt benne. Jó van, jó is. Jó szar végül is. Jó. Várjunk, bekamerázunk ide, és hogy lássák. Ha már még lesz, majd mikor meg lesz a többi. Nem eszik? De, mindjárt. Na, akkor lesz az egy süti a Józsi már után, azt megeltitek a... Ez már kifújt, ezt megeszem én. Meg egyék a műkolyába, észre. Jó, 3 percnél megállítom, aztán csinálok egy másikat, majd leszakad a kezemmel. Még egy fordikot. Egy édesnek szoktam volna. Nem akar, 3 volt, nem akarok egyet elhozni, mert fogja átszínni. Jó, tegnapen filmeztünk meg Popper úr. Jó volt.